Szép napot, sziasztok, üdvözlök mindenkit a csatornámon. SMDU Z1-es teljesítménymérőről egy újabb videó. Mutatom nektek közelebbről a panelt, mielőtt belefognék a mondani valómba. Látható, hogy mindenhol a régi vacak kondenzátorok kilettek cserélve. Mutatom is nektek, ez a szép nagy kupac lett kitermelve a készülékből. Mondanom sem kell, hogy egyik kondenzátor sem volt már az eredeti kapacitás közelében, az ESR értékekről nem is beszélve. De térjünk is vissza a panelhez, tehát látszik, hogy mindenhol kilettek cserélve a régi kondik, mindenhol szép, új, frissen vásárolt példányok vannak. Hát, hogyha 30-40 évig nem is, de remélhetőleg egy 10-20 évig ezekkel nem lesz újabb probléma. A kapcsolók, amik itt láthatók, ez a kettő, mindegyik szépen ki lett pucolva, kontaktsprével kezelve lett. Ez a kettő is ki lett pucolva, illetve ez a három kapcsoló szintén hasonló kezelésen esett át. Kontaktspré, tisztítóspré és le lett kezelve egy ilyen védőbevonatot képező harmadik sprével is. És mutatom nektek a műszer előlapját, látszik, hogy a ledek világítanak, ergo a műszer jelenleg be van kapcsolva, és nagyjából az élettel összeegyeztethető jeleket mutat. Úgyhogy ez nagy-nagy öröm számomra. De térjünk egy kicsit vissza a vezérlő elektronika panelhez. Itt bejelölésre került három ellenállás, az R120, az R33 és ott fönt az R36-os. Ezekre a kijelző műszer bekalibrálásánál volt szükség, ugyanis, bocsánat, forgatok a kamerán, hogy így jobban látszódjon, tehát ez a teljesítménymérő maga, és itt látható a méréshatár átkapcsoló, tehát a stop az az alapállása, a man az egy ilyen rugózott állás, azzal lehet manuálisan váltani a teljesítményt, az autó állásban pedig az erre a csatlakozóra vezetett RF teljesítményhez viszonyodva szépen a műszer automatikusan méréshatárt vált. Mindezt az 1970-es évek végén, nem semmi igaz? No, az volt az alapvető probléma, hogy a műszer mechanikus kinullázását követően ezzel a csavarral, ha a méréshatárt váltottam, akkor a mutató nem maradt nullálásban, hanem hol följebb, lejjebb ugrált, és ezáltal úgymond az elektronikus nulla az sehol nem volt ugyanaz. De ezt nagyjából sikerült megcsinálnom, úgyhogy az egyes teljesítményfokozatok közötti váltásnál a műszer mutató kilengése az kevesebb, mint fél milliméter, és szerintem ez már abszolút jónak mondható. A lényeg az, hogy ezzel a két potival, az R36-ossal és a 33-assal kell megcsinálni az elektronikus nullázást, ez a gépkönyvben benne van, hogy miképpen kell elvégezni. És itt van nekünk egy teszt készülékünk, az egyik kedvencem, Motorola GP300 5T névre hallgató VHF-es készülék, és hozzá van kapcsolva ide, ehhez a csatlakozóhoz, és nézzük is meg, hogy mit mérünk. Nagyjából olyan jó 2,5 watt, 2-2,5 watt között van a rádiónak a kimenő teljesítménye. Stop állásból átkapcsolom autóállásba, és nézzük meg, hogy mit mér. Tehát fölugrott automatikusan a 6 wattos állásba, és 6 wattos állásban nagyjából 2,4 wattot mérünk. Ugyanezt megtehetjük, tehát megmutatom még egyszer, tehát megnyomom, méréshatárt vált, ha elengedem a PTT-t, visszamegy alapállapotra. A manuállal is föl tudunk léptetni, ugyanazt az eredményt fogjuk kapni. Ha fölváltunk 20 wattos állásba, akkor is nagyjából olyan 2,5 watt környékén mutat a mutató, illetve hogyha fölkapcsoljuk 60 wattos állásba, akkor szintén 2 watt fölött nem sokkal. 0,6-os állásnak itt sok értelme nincsen, ugyanúgy, ahogy a 2 wattos állásnak sem, mert akkor kiakad a mutató, úgyhogy a legkisebb használható az a 6 wattos állás. No, első körben akkor az SMDU Z1-es teljesítményműszerről ennyit. Még egy kis kalibrálást el fogok rajta végezni, még egy kis átnézés, forrasztások és a többi, és utána jöhet az összeszerelés és egy tartós használati teszt. Mivel nagyon böki a szememet ez a csatlakozó felépítés, és gondolom, hogy ti is észrevettétek, ezt azért tudtam így megoldani, mert ez ugye egy N-apás
kimenet, ebbe belement egy N anyás BNC apás átalakító, itt egy dupla BNC anyás toldó, és arra ment rá egy 50 ohmos lezárás. Ezt most sajnos csak így tudtam megoldani, ennyire csúnyán. Nem volt olyan csatlakozóm, amivel egy szimpla toldásból meg lehetett volna oldani. No, hát akkor köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Hogyha tetszett, nézzétek meg a többit is a csatornán, iratkozzatok fel, így mindig kaptok frissítést arról, hogyha feltöltök egy új tartalmat. Szép napot, sziasztok!